Néztem más vélemények, etnestria lányok, és én rengeteg dolgot mondani. Először is. Szeretném az első epizód, hogy magyarázz el, hogy a sörény hat lesz a végén a földön. És kapvált embereken spikelett egy kutya. Ha van dolog, amit szeretnék, hogy meg kell őrizni etnestria lányok lennének a bőrt, hogy ez ugyanolyan színű, mint a bundák. A személyiség, a karakterek, a mágia és a szárnyak, amelyek a Alicors, Pegazus és egyszarvúak hívják, az angyalok és sorcerors, Rainbow-as a szuper sebesség nem csak. Hogy az ő repülés, de a futás is, és flótes jelény kommunikációs hatáskörét. Az ok az, mert Equestria lányok alig vagy egyáltalán nem befolyásolja My Little Pony. Friendship is magít nem jelenti azt, hogy nem lesz több kötődik hozzá, mint hogy egy animációs spin-off sorozat. Ha Lauren Faust szeretné. Ha a humanizált pónikat rendezvúz, ez rendben van. Amíg a lányok vagy fiúk nyúlnak azonos személyiségek. Én is szeretném a műsort. Hogy a közönséget szeretné megtanulni dolgokat, ahogy a Animaniacs tette a dal. Kezdve a frissített változata a nemzet a világon dalt.